Csessze meg a kurva korrupt kordonkormány! Alattomos, ocsmány és fertőző járvány járja az országot. Ezt a járványt úgy becézzük, hogy Fidesz! Az elmúlt években egészen fiatal, tizenévesek kerültek be a hírekbe azért, mert aktívan foglalkoznak a közélettel és kritizálják a hatalmat. Nincs tanár! Nincs jövő! Ebben a videóban viszont nem velük, hanem a szüleikkel beszélgettünk. Nem mondhatom neki azt, hogy nem egy kislányom, hogyha ő így bátran kiáll valamiért. Nem taníthatom pont az ellenkezőjére annak, amire az elmúlt 16 évben tanítottam. A magyar politika azonban kemény terep a tiniknek. Akik felemelik a hangjukat, azokra gyakran a teljes Fidesz média rászáll. Ez mit jelent? Magyarázzam, hogy mit jelent a mondat? Ki arra kéne, hogy elemezze. Mi alanyállítmány, mi a tárgya ennek a mondatnak? Ott most meg ez a mocskos szájú gyerekkatona. Biztos vagyok benne, hogy kaptak érte pénzt. Ilyen kis butuska, fruska, a kis hülyeségeit leírja. Baloldali háttérember irányítja a diák tüntetőket. Igyekeztem nem olvasni a kommenteket. A hatalom mindent megtesz, hogy megfélemlítse a kritikusan gondolkodó fiatalokat. Ez pedig az egész családjukra hatással van. Én nagyon elvakult fideszes voltam 2010 előtt. Tehát én komolyan hittem Orbán Viktorba. Kata vagyok, és én vagyok a Pankotai Lili anyukája. Dömötör Fanni vagyok, Sas Bíbor anyukája. Szilvi vagyok, és én vagyok a Blankának, a nagy Blankának az anyukája. Blanka nem hiszem, hogy ő tudatosan kezdett közélettel foglalkozni. Neki volt véleménye, ő kiállt és elmondta. Üzenem annak a bajszos fasznak, hogy álljon hátrébb egyel, és bassza arcon magát. Tulajdonképpen a sajtó csinált belőle közszereplőt, és nem ő maga döntött így. Kedves Blanka, az a helyzet, hogy te nem hős vagy, hanem egy szerencsétlen, nyomorult, ócska kis proli. Gulyás Gergely szerint Bajer Zsolt reakciója arányos volt. Ahhoz mérten, ahogy a fiatal diáklány beszélt. Ez a hangnem és ezek a szavak fiataltól és időstől egyaránt elfogadhatatlanok a köztársasági elnökre vonatkozóan. Blankáról névtelen cikkekben állították, hogy több tantárgyból bukásra áll, ami nem volt igaz, és később ezt a bíróság is kimondta. A lejárató anyagok egyikében pedig a pesti srácok fotósa, még a szoknyája alá is befényképezett. Hát nem is tudom, hogy ő hogy viselte. Szerintem rengeteg csoki van. Folyamatosan jártunk a családsegítőbe, mert valaki mindig feljelentett minket. Mindig névtelen bejelentések voltak. Egyébként én is jártam úgy, hogy elküldtek a Blanka miatt, aztán volt egy olyan munkahelyem, igen. De meg is gondolták utána magukat, úgyhogy tulajdonképpen 2 nap leporgás alatt lettem elküldve és visszavéve. Felküldtek a HR-re, és akkor jelezték, hogy nincs probléma a munkámmal, viszont majd, hogyha a családi dolgaim kicsit leülepednek, akkor várnak vissza. Ez volt szerdán, mondom, 10 órakor, és csütörtökön, mielőtt mentem volna, azon a délelőttös voltam, szintén fölhivattattak, és jelezték, hogy hát összeült újra ez a tanács, és akkor úgy gondolták, hogy emiatt nem szabadna, hogy elküldjenek, és akkor vissza vagyok véve. Pankotai Lili tavaly október 23-án szólalt fel először nagy nyilvánosság előtt egy oktatási témájú tüntetésen. Mert igenis, ők tanítják a jövőt. És ha el sem hiszed, de én és mi vagyunk a jelen, és a kibaszott jövő. Na most itt a trágárkodásnak kimondottan súlya van ebből a szempontból, mert az nyomatékot ad, azt a dühöt vezeti ki, ami az emberekben is benne van. Ha egy ilyen szép versbe beleöntöttük volna, nem hallanál meg senkit. Lássuk, egy csomó ember szeretne a kormánnyal kommunikálni, egy csomó ember szeretne érdeket egyeztetni, de süket fülekre talál. Tehát aki azt mondja, hogy itt lehet európai módon és emberi módon leülni érdekegyeztetésre,
az nem ebben a világban él. És fáj, amikor a mai fiatalok kiállnak magukért és tanáraikért, és azt mondják rájuk, a buzi lipsik azt akarják, övék legyen minden, és ezért harcolnak mindenért. Mert hallod? Nem. Robbant a színpad és a 80 000 ember, és létrejött a kohézió. És aztán lejött a Lidiót, mi még ott voltunk egy darabig, és elindultunk, és talán félúton volt, amikor ő azt mondja, hogy elindult, ránézett a telefonjára, és elindult a Facebookon, hogy elkezdte a Fidesz propagandának ez a troll hadserege, amik ugye arra vannak képítve, hogy megalázzanak embereket, lenyomjanak, eltapossanak. Minket ez nem zavart volna, de hogy az iskolát, sőt tovább megyek, még pedagógusokat is, tehát pedagógusok oldalát is, meg akkor tudtuk, hogy az iskola be fog pánikolni. A Ciszterci-rend pécsi gimnáziuma már másnap nyilatkozatban határolódott el Lili beszédétől. Mesztemenően elutasítjuk annak minden, a keresztény értékekkel össze nem egyeztethető tartalmát és narratíváját, írta az igazgató. Mindennel együtt nagyon szeretett ebbe az iskolába járni. És nagyon nehéz volt ezt a döntést meghozni, hogy ő onnan eljöjjön. Én próbáltam az apát úrral felvenni a kapcsolatot, de választ sem kaptam. Lett egy megbeszélés az iskolában. És ezen az megbeszélésen egyszerűen ment az emberi játszma. Kijöttünk a megbeszélésről, és kérdeztem tőle, hogy láttad, amit én láttam, vagy érzékelted? És akkor azt mondta, hogy igen, hogy itt nem lesz maradásod ebben az iskolában. Ez az első beszélgetés után már láttuk, hogy nem lesz neki maradása az iskolában. Az oktatás jövőjéért már több mint egy éve tüntetnek folyamatosan a diákok. Az egyik ilyen demonstráció után a tömeg a Karmelitához vonult kordont bontani, ahol a rendőrség könyvgázt is bevetett a 10 éves fiatalok ellen. Felhívtam, hogy vagy ő hívott, vagy én hívtam fel, mert ilyen 9 óra volt majdnem, vagy 8. Mondta ezt a könyvgázt, mert hogy akkor kaptak először könyvgázt, és hát így a baráta is így ott álltak az első sorban. Nem hittük el, hogy ilyen 2023-ban van itt Közép-Európában. És akkor a május 3, tehát ott már így nem számítottunk másra. Május 3-án a tüntető diákok újra a Karmelitához vonultak, ahol a rendőrök szokatlanul erőszakosan léptek fel, tonfával és könyvgázzal is oszlattak. A 16 éves Sas Bíborka egy üres PET-palackot dobott a rendőrök felé, ezért eljárás indult ellene. Kivettem a táskámból egy félig üres palackot, megittem a tartalmát, és az üres palackot a kordon irányába hajítottam. De nem talált el senkit. Sokkal felháborítóbb az, ami az ellenkező oldalról történt. Kaptunk egy idézést, de hát még akkor se hittük el, hogy most egy üres pillepalack miatt csoportosan elkövetett hatóság elleni erőszak, ami 2-től 8 évig büntethető. Tehát, hogy ez annyira abszurd. Ő ezt eldobta, nyilván azzal megsértett olyan szabályokat, amiket ő nem kéne, tehát okkal lesz ennek valamilyen következménye, de hogy meglepődnék és felháborodnék, hogy ő tényleg letöltendő börtönt kapna. De nem is ez a felháborító ebbe, hanem hogy ott így ajánlották neki ezt az alkut. Kaptam egy olyan ajánlatot, hogy ha én egy évig lemondok a gyülekezésre való jogomról, tehát nem járhatok kitüntetni, akkor ejtik ellenem a vádakat, de ez jogellenes, és természetesen nem fogadtam el, és akkor se fogadtam volna el, hogyha nem lenne jogellenes. Ott is mondta, hogy nem, és aztán utána felhívták még a kirendelt ügyvédjét, és akkor az ügyvéd is mondta, hogy nem, és aztán behívták még egyszer, és még egyszer felajánlották neki ezt az alkut, és akkor is mondta, hogy nem. Tehát hogy így azt hitték, hogy nem majd itthon vagy, hogy ő így nem is értem, hogy mit hittek. Vagy hát azt hitték persze, hogy majd így összeszarja magát. Én, mint szülő, szerintem ennek sokkal jobban felfogom a veszélyt, meg a súlyát, meg hogy sokkal jobban aggódok, mert tehát én azért abba bízom, hogy ezt
megúszta legrosszabb esetben is egy felfüggesztettel, de azért így eszembe jut így esténként, meg így éjszakánként, hogy és ha nem. Ez az én kedvenc képem, tehát ő így nézett ki. Hány éves? 2,5. És akkor elmeséled még, hogy azt a képet, amit nem találtál meg? Hát ez egy olyan kép volt, ahol egy fehér Fidesz logós sapka volt a fején, és a kezében fideszes hűtőmágnesek és kopogtató cédulák voltak. 14-től 19-ig voltam polgármester, és én Fidesz támogatottként, de független polgármesterként indultam. De nagyon sokáig, amikor láttam azokat, amik az én morális és erkölcsi értékeimet átütötték, vagy átlépték, akkor mindig olyan igazolásokat gyártottam, hogy nem, ez egy óriási nagy rendszer, nagyon sok ember van benne, ezek egyedi embereknek, nem odavaló embereknek az egyéni kis sztoriai, és amikor egyszer leesik a lepel, és átlátod, hogy nem. Ez nem egy egyedi, hanem ez pontosan a fejétől bűzlik a hal, és hogy ez egy rendszer szintű korrupció. Nagyon nehéz volt azt elhinni, hogy ennyi időn keresztül, tehát hogy magadnak elhinni, hogy ostoba voltál és megvezettek. De ezzel nehéz szembenézni az embernek. És én most is azt gondolom, hogy nagyon sok ember csak ezzel nem tud szembenézni. Annak idején egyébként én is majdnem minden ilyen rabszolgatörvény elleni tüntetésen kint voltam. Nálunk is ugye gyűlik az időkeret, bezár a gyár 2026-ba, és igazándiból honnan tudjuk, hogy nekünk ezek a plusz 2 órák, vagy plusz 4 órák, vagy szombaton, ami ugye termelés nélkül is akár bent kell lenni, ez hogy lesz kifizetve. A túlóra törvény Blanka családjában súlyos következményekkel jár. Anyukája többet dolgozik, és kevesebbet tud otthon lenni. Blanka egyik kishúga, Szandra, még csak 7 éves, de már meg tudja fogalmazni, hogy mit jelent a családjukban a szülők távolléte. Ez Szandrusnak az első osztályos hittankönyve. Rajzold a kivágott szívbe a családod tagjait, majd ragaszd a szaggatott vonallal jelölt helyre. Én Szandrustól megkérdeztem, hogy hol vannak a többiek, anya, apa, ilyesmi, és elmondta, hogy igazándiból mi nagyon sokat dolgozunk. És amikor megláttam ezt, hát én bőgtem is egy sort, és tényleg most is úgy a sírás határán vagyok, hogy azoknak, akik elfogadták ezt a rabszolgatörvényt, hogy annyit dolgozhatunk, amennyit csak kedvünk van, és nagyon sokszor ingyen, egy ilyen rajzot kellene megtekinteni. És akkor lehet, hogy nem is mindenki, de nagyon sokan megértenék, hogy a Blanka is miért szólalt fel, miért volt az a trágár mondat, miért áll ki olyan sokszor a nyilvánosság elé, vagy esetlegesen miért vannak követői. Anyám szerint néha a széllel szembe húgyozok. Soha senkinek nem engedi befolyásolni magát. Tehát az, amikor őróla ilyeneket mondanak, hogy bármelyik párt eszközként használja, akkor enyhén szólva is a röhögőgörs szokott elkapni. 7 évesen egyik hétről a másikra gyakorlatilag megőszült és hipopigmentálódott a bőre. Mindenféle tünetei voltak, nagyon komoly csontfájdalmai, izületi fájdalmai, sokszor migrénes fejfájása, elvékonyodott a bőre. Végigjártunk mindent, tehát genetikai intézettől, aztán a ritka betegségek tanszékéig. Azt mondták, hogy nem láttak még ilyet. Tehát olyan biopsziát vettek tőle, hogy olyat, hogy valakinek 0 pigment legyen a bőrébe, ilyennel még nem találkoztak. Hogy szembesülsz azzal 7 évesen, hogy meghalhatsz, azért nem tudom, hogy annál van-e nagyobb nyomás. Tehát annál nem hiszem, hogy van nagyobb nyomás. És ebből mi nem csináltunk gyerekként titkot, hogy nem tudjuk, hogy mi a baja, nem tudtunk vele mit kezdeni. Tehát neki most is a kormánymédiának a támadása, őt minél jobban támadják, az neki az olyan, mint amikor ki is mondja többször, hogy olajat öntenek a tűzre. Ha őt nem támadják 23-án meg, akkor ő most leérettségizik a Nagy Lajosba, és csinálja azt, amit ő csinált volna. Egyébként nem akart tovább tanulni az érettségi után. Nagyon gyorsan tanult. Emlékszem, első osztályba készültek a karácsonyi műsorra, és ő lett volna a narrátor.
valamit nagyon félreértett, mert ugye minden kisgyereknek színnel volt jelölve a saját szövege, és ő megtanulta cakkumpakkum az egészet. Könnyű volt így az élet vele, tehát ilyen nagyon-nagyon együttműködő volt, jó szívű, empatikus. Hát az aktivitása az sok volt, meg hát ugye most is aktív, tehát most ilyen nagyon aktív. De hogy nagyon-nagyon szófogadó volt, meg ilyen együttműködő. De engem nem hallgattathatnak el! Én itt leszek minden egyes tüntetésen, amíg nem történik változás! Az így az egészben a legmeghatóbb, hogy az, amit ő most tesz, így a kis testvéreinek a jövőjéért is teszi, és hogy ezért vagyunk neki mindketten nagyon hálásak, mert hogy ez sokkal többet ad nekik, mint amit mi kb. Adunk majd nekik 20 év alatt. Az én korombeliekben sajnos sokkal kevesebb hit és bátorság van ehhez, meg hogy az ember 42 évesen nem annyira bátor, vagy hát én nem vagyok annyira bátor. De persze egyetértek az egésszel, meg hogy csak én így nem vagyok ennyire aktív, mint ő. Sajnos. Lehet, hogy ezt kéne. Sőt.